Egyszerűen elképesztő. A lábaira érkezett, és utána el is szaladt. Amikor Ellen Schulman állatorvos megnézte a felvételt, tudta, hogy amit lát, az nem varázslat, csak biológia. Amellett, hogy a macskák egy első gyroszkópjuk, aminek köszönhetően egyenesen landolnak, Dr. Schulman szerint a testfelépítésük is segít abban, hogy túléljék a zuhanást. A macskáknál kisebb a felület tömegarány. Tudom, mit csinálni. Ha lezuhan, kisebb erejű becsapódás éri az adott területet. Az emberek esetében nagyobb tömeg jut adott területre, ezért mi összezúztuk magunkat. Amikor Stacey kiugrott a kosárból, mind a 4 végtagját kinyújtotta. Laza bőrének köszönhetően szinte siklott a levegőben, és lelassult, mire földet ért. Olyanok, mint a repülő mókusok. Szó szerint, mintha saját beépített ejtőernyőjük lenne, amivel a levegőben siklanak, és ami megkönnyíti a rugalmas lábokra való földet érést. Úgy tűnt, Stacey életben marad, de a gazdája, Lyle Davis, sehol sem találja. Gondolkodtam, túlélte egyáltalán a zuhanást. A következő 24 óra álmatlanul telt el. Aztán Stacey egyszer csak hazasánszikál. Azt mondtam, édes Stacey, már Ez hazajöttél. szegény Nem izé. hittem, hogy